Szoktál vodkát inni? Szoktam. Szoktál vodkát inni? Szoktam. Mennyit? Sokat. Mennyit? Főiskolán. Már nem. Ki tudja kuponokért? Mi az az alliteráció abban a számban, aminek az a címe, hogy lift, az a sok K betűs dolog. Ezért kuponokért. Konferenciák, konkurenciák, kompetenciák, konvergenciák. Boldogsághoz, jaj, nekem csak te vagy az édes káosz, időzített bomba, nélküled minden cukorborsó. Szoktál vodkát inni? Szoktam. Szoktál vodkát inni? Azt hiszem. Mennyit? Sokat. Mennyit? Sokat. Most is vodkáztam. Ja nem.